Az Osonó Színházműhely egy alternatív független társulat, diákszínházból jött létre 1993-ban, székhelye Sepsiszentgyörgy. Sokat turnéznak itthon és határon túl, nemrég még Thaiföldre is eljutottak. Ezen kívül fiatalok színházi nevelésével foglalkoznak. Ezt szolgálja az idén is megrendezésre kerülő nemzetközi drámatábor. Fazakas Misi társulatvezetőt halljuk. Kezdetben országos volt a tábor, és mivel most már nagyon sokat járunk határon túlra is, ezért most már egy ideje nemzetközivé vált. Tehát tulajdonképpen mindenhonnan jönnek fiatalok, és az intenzív az azt jelenti, hogy azért napi 16 óra munka van, tehát van 2 műhelyfoglalkozás, ami gyakorlati, ez a színészmesterség és improvizáció, és ezen túl van egy elméleti eladásokat nézünk, beszélgetünk a színházról, vagy a színház kapcsán beszélgetünk magáról az emberről, vagy a létezésről. Van egy nagyon kemény reggeli torna, amiben a kitartást edzük tulajdonképpen, közös étkezések vannak, kis mosdás, és akkor hát alig marad 7 óra alvásra. Tehát mindenképp a célunk az, hogy rávezessük egy ilyen egy hét alatt a fiatalokat arra, hogy lehet intenzíven is élni, be lehet jól osztani az időt, és egy napba nagyon sok minden fér bele. A helyszín egy Sepsiszentgyörgy környéki falu. Igen, miután a bejelentkezést elfogadtuk, akkor majd mindenkivel közöljük, hogy ez hol is van ez a helyszín. A Sepsiszentgyörgy környéke azért fontos, hogy mindenki azért arra számítson, hogy ide Sepsiszentgyörgyre le kell utazni. Mindenképp fontos a kivonulás, csak magunkra lenni, csak a munkára figyelni, a tábor területét nem lehet elhagyni. Tehát azért szabályok remélhetőleg egy keretet adnak, amin belül azért egy nagyon nagy alkotói szabadságot meg lehet tapasztalni. A táborba június 30-áig lehet beiratkozni a tábor@osono.ro e-mail címen.